most is mondtam meg nekik, hogy akkor a füstöt, ahol bárki előtt tömöretették, Petőt is, aki elsőt a ködben. Erről a szó, hogy nem kell váltogatni. Gyakorlatilag akárhányadikban lehet 3 és 4 és 5 között. A kocsinak teljesen mindegy. De igen, ez az, amikor már neki is abba kell hagyni, mert lehet fogalma sincs, hogy melyik részén van a pályának. Szevasztok! Na, ennek van jövője. A El Camaro, szevasz puci! Kastem, süt fűtje El Camarónak! A LMG jó voltából láthatunk ezt az autót, és köszönhetjük neki a mai versenyt, a főtámogatók, a jó megyet abban Keszmír, és Zanc, aki megnyerte a tippelen a gumipüstölést. Szerintem van rá abban, hogy miért. Hogy kell körbetrükteni egy pályabírót. Mester Janukát majdnem megpusztítja a fotóval. Beletér. És a tímnak kész, megy az integetés. Nagyon szépen csinálja. Mester Janukát is becsatlakozik egy picikét. A csajozós kabrió, csajozós trükk. A nagy tapsó Tóth Alapos Gézának! Szavasz öregek! Teljesen elmebeteg vagy, ez már szinte biztos, de ezért szeretnénk, ezért jöttünk, ezért vagyunk itt. Nagy tapsot Mester Janivára! A csajozós kabrióval, a csajozós trükkök! Szentai testvérek a Fordokkal egy kis bemutatót csinálnak, Orkusz is, egyre a Fordok bemutató, nagyon szépen csinálják, nem a kezdődésre. Most megérkezett a sorba Szálló Nikolett is az énényel, aki nem csajozós, hanem pasizós trükköket mutat be. A körúton biztos lenne nagyon sok élet, neked is amúgy is van, tuti. Lazán megérkezni egy fűvelé, szevasztok, ki jött érted, az jön a csajom. Na menj a frissával! Ahogy reméljetek, állítsátok le a motort egész szúrokkal. És egy ilyen kocsi, így jár, és figyelj! Látok, hogy már kellőképpen visszahúzom a technika, nyugodtan már leállítani a kocsimasokat. Nincsuk már ezt a srácot, mert így sose lesz vége, nem, mint hogyha baj lenne, mert szeretjük szószóban jönni. Na szóval szépen lassan felsorakozik itt a mai napon a top 16.
Ahogy beállnak az úcsós ráckirályok is, majd szépen elkezdjük a versenyzők bemutatását egyesével. Úgyhogy kedves pilóták, ha úgy érzitek, hogy kellőképpen visszahűltek a technikák, nyugodtan leállíthatjátok a vasakat. Persze tudjuk jól, hogy semmiféle autónak nem tesz jót, ha így le van állítva, még egy szívónak sem, pláne egy turbós autónak. Már előre félek, mi lesz itt. Ismerve egy-két kanibál stílusú versenyzőt, amikor bemutatásra kerülnek. Gondolva itt Alapos Gézára, Grózira, totál súlyos ellenbetegekre, ezért szeretjük őket. Na, egész jól felálltak itt a srácok. Akkor kezdjük szépen sorba az elején, aki Varga Tamás, Puci, aki a Energy Drink támogatását élvezi, egy E30-as kocsit hajt, egy Alpin blokkos V8-ast, most itt a Camaro-val bemutatkozott, mellette Damak Jászmin, egy nagy tapsot neki is, eljöttek ide, a támogatását élvezik ők is, meg mi is itt a mai napon. A következő pilóta egy E30-as kocsival, szintén V8-as motorral szerelve, a rendes nevét nem tudom írtelen, mi a Gahuszki Zsolt! Így jó, ne beszéljünk egyszerre, mert akkor halljuk is, nagy tapsot neki is. A következő ifjú titán, aki nem aprózza el, ha már Mercedes, ha már 6000 V12, akkor 140-es bódé, Ámon Olivér! Aki mindössze 17 esztendős, de nagyon komolyan tolja ezzel a biciklivel. És a következő ifjú titán, egy E36-os 4-ajtós kocsi, Varga Attila! M3-as motorral szerelt kocsi, ő csak már 15 esztendős. És a következő pilóta, György Szilveszter! Elmondom most neked is, nem volt, hogy köcsög vagyok, csak itt már kaptál egy kis savat, nem mintha bajom lenne vele, csak tudod, kocsi plusz turbo egyelő fán, a kocsi megvan, a fán megvan, de hol a turbo? Szponzort keresünk, ennyit mondtam. Mindegy, a dizájn tetszik, reméljük lesz rajta csiga is előbb-utóbb. Menjünk tovább, a következő pilóta, aki bejutott a top 16-ba, Tóth Alapos Géza! E36 V8, az előző kocsi, azt nem mondtam vele, egy N1-6 M3, a György Szilveszteré. Gézáról szerintem nem is kell többet mondani, aki ismeri, az tudja, aki nem tudja, az majd most látja. Elég hozzá, ennyi, teljesen elbeteg a srác, nagyon bírjuk, nagyon imádjuk. A következő pilóta, idősebb Mester Janivá! A csajozós kabrióval. Rettenet látványos autó, egy Cabrio E36 M3. Egy kis nehezítés neki, hogy ez a legnehezebb bódi ebből a típusból. Lát, 14 oldalba Janivá, ennek van a jövője. Ilyen a csajozás. És a következő Sándor Nikolett, az egyetlen új versenyzőnk. Talán az egyik legkomolyabban megépített drift autóval, mert ilyet még külföldön se sokat látni, egy V4-es, egy M5-ös motorral. És a következő pilotán kicsit lefigyedve a szája széle, Lakatos Zoltán Lakiboly, akinek elfigyedt a harmadik a váltójából. De úgy gondolta vízelni oldalba, ha már eljöttünk idáig, abszolváljuk másodikba, rákészítve, megindítjuk, de látod Laki, megérte, itt vagy a top 16-ba. Csak így tovább. A következő pilótánk, Zentai Sándor! Egy Ford Focus kocsit hajtva, hátsó kerekesre, átcsinálva, turbósra megcsinálva, ALS bekapcsolva, turbolapátok sírnak, mikor az ALS dolgozik. De vízelni ezt is oldalba, mert imádjuk a hangját. Ők se ülnek hátra a kormánynak, ugyanis van neki egy testvére, Zentai Attila! Ford Sierra, szintén turbós. Apukátok imád titeket biztos. Kevés lóvét kiúztok a zsebből, hogy így fordoztok, drifteltek, de sose hagyjátok abba, csak így tovább. Következő pilóta, Grozinger Zsolti! Akiről azt gondoltuk először, hogy nagyon nagy az arca a kisgyereknek, megérkezett itt még az E30 kocsival, ugyanígy Jägermeisteres színűvel, Jägermeister logóval, saját arcképpel a szarvas helyett, és a Driftmeister felirat a polon ott van rajta, de Zsolti úgy néz ki, fölérik lassan a feladathoz. Sajnos elfikkant ebbe a kocsiba most valami komputer, akármi, nem tudjuk, elszaladt egy pár lóerő, úgyhogy apuka M3-asával tolja neki, ami egy hasonló bódi M3-as motorral.
És a következő pilótánk, kérek egy kis segítséget, Szegesdi Gábor! Egy E36-os kocsiban, utána szintén E36-os kocsival, Indián! Ő egy M3-as hajt, utána az ikrek közül az egyik Szeki, a másik pontozó, de ezt nem tévesztem meg senkit, nagyon szigorúan pontoz, attól függetlenül a testvére megy, egy V8-as katonai zöld E30-assal, és zárja a sort egy kispesti betyára Vekerle, garázs színeiben Rózsa Bandi, a hőskorszakos E21-jel. A nagy tapsot a fiúknak és az egyetlen női versenyzőknek, Szántó Nikolettnek. De gyerünk srácok, csak így tovább, kirincsel előre, nagyszög, nagylapja. Van időtök gumizni, ugyanis jön egy kis bemutató, Drift Taxi, és utána indulnak a Csuizó csaták. Most kérek egy kis levegőt. Gyerünk Rómi! Adjad neki! I'm an Indian, you know.